Szevasztok, Dávid vagyok, és a Steelseriesnek az egyik termékét fogom bemutatni. Ez a Siberia V2-es, egy gamer fülhallgató. Először is unboxing lesz, kicsomagolom. Elég szép kis csomagban van. Kapunk hozzá egy ilyen leírást. Matricával. Így néz ki. Itt van a leírása. Milyen termékei vannak még. Billentyűzetek, egerek. Pillanat, csak hátul ki kell csavarni. Jó méretben is van. Szerintem itt elég kényelmes, így mozog. Ki lehet húzni. Itt a párnák bőrből vannak. Itt van a mikrofon. Ki be lehet húzni, szerintem ez elég jó, mert nem is törik le. Akkor megmutatom, milyen a csatlakozó. Hát azt hiszem, egy szép kis hosszabbítót kapunk hozzá. De hogyha laptop vagy valami bármi másra akarjuk rácsatlakoztatni, akkor elég a rövid is. Itt van a hosszabb, nem bontom most ki. Itt van, hogyha le akarjuk némítani a mikrofont, és itt van a hangosító, stb. Elég jól lehet mozgatni. Hát, még annyit, hogy elég jónak mondták, amikor megrendeltem. Sok színben van még az oldalon, ahol megrendeltem. A bluechip.hu-n van még kékbe, pirosba, stb. Színbe is. És mindenkinek ajánlom, hogy vegye meg, mert nagyon jó. Bármi, tényleg nagyon jó csapatok játszanak vele. Játékra használjátok ezt főleg, mert megéri. Jó a hangzása, minden. Kényelmes is. Mondom, nem vágja be a fejeteket. Ilyen pamutszerű anyag van. Nagyon kényelmes. Na, köszi, hogy megnéztétek a videót. Legközelebb is jelentkezem.